valamikor annak idején az ELTE biológus szakán végeztem, és hát az azt jelenti, talán ez úgy közismert, hogy mindenféle tudományok, biológiai tudományok igen bőségesen és nagy mennyiségben kerültek fogyasztásra. Zoológia, a különféle részei és hát más területek. 5. év tájékára én azért alapvetően a növényvilághoz közeledve növényi szövettenyészettel foglalkoztam, kezdtem foglalkozni. Ebből készült azután disszertáció, illetve később az úgynevezett doktori disszertáció. Az állatvilág kicsit hátul maradt, aminek talán olyan magyarázata van, nem biztos, hogy ez az ok csak, de az alaptárgyaknál nagyon kiváló kollégák tanítottak, és hát ezek a kiváló kollégák egyben maximalisták is voltak. Tehát én egy picikét sokaltam azt a fajta közelítést, ami mondjuk egy állat morfológiája, anatómiájában, állat szervezettani részét illetően megnyilvánult a gyakorlatokon, hogy ugye ilyen kis csontorabokat így földobás útján azonosítani, és így tovább, szóval volt ott egy-két nagyon-nagyon maximalista kolléga. Jó tette, semmi gond nincsen vele, de lehetséges, hogy ezért rendeződtem egy picit egy másik terület felé, és az általánosságban a növényvilág volt. Ugye aztán később a dolog változott, 1-2 évvel a végzés után kerültem át az Állatorvostudományi Egyetemre, ahol növénytani oldalról, de mindig ott volt a fogyasztó állat, és ez az alapvető kérdés, hogy akármilyen növényről beszélünk, gyepről, nem gyepről, másról, hogy igen, vizsgáljuk a növényeket, de az állat szempontjából. Ilyen módon tehát ez az elmúlt jó néhány évtized, ki sem merem mondani mennyi, egyértelműen azzal volt jellemezhető, hogy növénytani témák, de az állat az mindig ott volt a téma közepén, és talán ezzel is magyarázható, hogy azért úgy nagyjából sikerült oktatási szempontból is tárgyakat előállítani, bevezetni. Úgy tűnik utólag is, hogy a hallgatók reakciói úgy általában pozitívak voltak, és segítették ezt a munkát, de mondom még egyszer, mindig az volt a dolog lényege, hogy nagyon érdekes a növényvilág, mondták kívülről, pláne, hogyha közvetlen kapcsolatot látnak az állattal. Egy-két alapfogalmat is itt érdemes fölhozni. Az egyik ilyen kérdés az, hogy tulajdonképpen mi is az a széna, erre a válasz ugye viszonylag egyértelmű, azt hiszem mindenki által ismert. A gyep területről származó növény minta szárított formában. A gyepről pedig annyit azért muszáj elmondanom, hogy ez egy nagyon-nagyon fontos, alapvető növénytársulás a természetben, és 4 fő komponensből tevődik össze, aminek a döntő részét a füvek alkotják. Na most az, hogy mi is a fű, az azért nagyjából mindenki számára ismert, de ha mégis kétség merülne fel egy zöld, fűszerű növény kapcsán, akkor a következőképpen tudjuk ezt egyértelműen megállapítani. Nézzük meg közelebbről a szárát, és hogyha a szárán ilyen egymástól 6-8-10 cm-re lévő kis csomókat találunk, akkor pázsitfűről beszélünk. Ha nincsenek ilyen csomók, akkor lehet, hogy ez egy más típusú növény, gyepben fordul elő, de meghatározom mindenképpen a pázsitfű. Most a pázsitfüvek tekintetében ugye alapkérdés, és így a széna kérdésben is alapvető dolog, egy konzekvencia. Ha valaki gyűjti vagy vásárolja a szénát, mert gondolom mind a kettő lehetséges, akkor gondoljon arra, hogy jó szénát csak jó összetételű növényből lehet készíteni, tehát egy kedvezőtlen növénytani, botanikai összetételből, ilyen gyeptársulásból nem lesz jó széna, bármit csinálok. Fordítva viszont, ha jó az összetétel, el is ronthatom mondjuk a szárítását, mondjuk a szénakészítés során 3-szor nagy eső van, 3-szor ázik be, újra kiszárad, nagyon kedvezőtlen lesz, és minthogy most az állat szempontjából vizsgáljuk a kérdést, alapvetően fölhívom a figyelmet, ha valaki szénát készítene, kis mennyiségben is, semmi akadálya, jól teszi, de arra nagyon vigyázzon, hogy kerülje el a beázás lehetőségét, vagy ha mégis megtörténne, akkor átforgatással egyértelműen szárítsa ki. Mi van akkor, ha ezt nem sikerül megtenni? Jöhetnek a különféle penészgombák, és a penészgomba fertőzés, hát onnan fogom ismerni, hogy átszövi a micélium a növénytömeget, aztán később spórák fognak megjelenni. Kérem szépen, ha ilyen helyzet áll elő, vagy egy vásárolt szénás zacskóban, zsákban spórákat találok, porzik, és érzem az illatot, azon nyomban tegyem el, semmisítsem meg akár, mert biztos, hogy az állat számára veszélyforrás. Jó lehet, én nem tudom ránézésre megmondani igazából senki, hogy van-e benne toxikus penészgomba, vagy nincs, de ne kísérletezünk vele, pláne ugye, hogy az állataink döntő része azért nem képes nagy mennyiségű toxint
leküzdeni, következésképpen mindenképpen kerüljük el a fertőzött gombás szénának az etetését. Ugyanez vonatkozik, és akkor ez is egy praktikus tanácshoz vezethet, a túlságosan nedves, friss fű hasznosítása esetén. Bár egyfelől ezek valóban zsenge részeket jelentenek, másfelől azonban a legtöbb állat számára az esetlegesen hirtelen elfogyasztott, relatíve nagy mennyiségű, nagy víztartalmú növény, jelen esetben a füvek elfogyasztása problémákat okozhat. Hadd térjek ki csak említésszerűen, ugye, hogy egészen más a helyzet egy kérődző állatnál, de a nem kérődzőknél is kerüljük el ezt a lehetőséget, tehát hogyha én friss füvet adok, akkor mindenképpen korlátozzam, többször csináljam, és még egy dolgot hadd mondjak el, ami általában a szénával is összefügg, meg minden ilyen növényi tápanyaggal összefügg. Egy ismeretlen növény esetében, ha tehát valami szokatlan növényt hoznék, megtehetem, kipróbálhatom az állatnak az etetését, de kis adagban, és van egy nagyon fontos magyar szó erre, szoktatás útján, tehát ne kísérletezzünk azzal, hogy nagy mennyiségű új növényt adunk az állatnak, mert lehet, hogy már olyan változást idézünk elő, amely visszafordíthatatlan. Tehát még egyszer, ha ilyen növény van, lehet, hogy állatunk szívesen fogyasztja el, de kis adagot, többszörösen, ha semmiféle negatív következmény nincs, akkor újra, tehát még egyszer szoktatás után tegyük meg. Visszatérve a széna minőségét, tehát mindenképpen ellenőrizni célszerű, ha tehát penészedett állapotról van szó, spórák szállnak a levegőben semmiképpen, és semmiképpen se használjuk az esetben, ha tudjuk vagy sejtjük, hogy valami olyan mérgező jellegű növény van benne, ami problematikus lehet. Itt a behozott növények között szerepel például a sárga virágú somkóró, amely kumarin tartalmú növény, minden gyebben, a kert szélén is ott van. Az állatunk valószínűleg szívesen fogyasztja el, de ne nagyon próbáljuk ki, mint hogy a benne lévő kumarin egy bizonyos átalakulás után a K-vitaminnal szemben működik, és véralvadás gátló lesz. Tehát ebből nagyobb mennyiséget többször fogyasztva esetleg az állatunk olyan vérzéseket fog mutatni, amelyek szintén visszafordíthatatlanokká válhatnak. Tehát tudjunk néhány ilyen növényről, mint például az előbb említett, és nagyon-nagyon közönséges somkóró.